Sziasztok! Itt vagyunk Rákosrendezőn, és látjátok a témát. Az egyes Astrid, ami itt 4 tengellyel kilépett. Egyébként valószínűleg aláváltottak, mert különben azért itt Füstiből jött, vagy oda ment, hát az VMAX 10. Tehát azt nem hiszem, hogy így ráadásul nem is olyan régen kicserélt váltó alatt, hogy ott történt volna valami. Tehát szerintem itt aláváltás volt, de hát majd a KBS jelentésből megtudjuk idővel. Azért közlekedés van, ott Gyök 2-vel elmegy egy budulópanelház. Aha, ez az S70-es. Nem, de kellett volt 17:45-kor a nyugatiból indulnia. Van olyan vonat, amelyik csak Rákospalota-Újpestig közlekedik, a metropolitanokat Vásztól pótolják busszal. Néhány vonatot lemondtak, néhány meg itt látjátok, azért lépésbe el tud menni. Visszaemelve pedig a mozdony valószínűleg csak éjszaka lesz, amikor már nincs forgalom és lehet feszmentesíteni. Még az is lehet, hogy a pókhálót is meg kell bontani hozzá. A kérdés, mennyire sérült a forgóváz. Ritka pillanatok egyike, amikor ez a sorompó felnyílik. Helyreállítás már folyamatban. Hogy a visszaemelés mikor lesz, hát azt meg most még nem lehet tudni. De remélhetőleg ez holnapra meg lehet oldani. Bár ugye attól is függ, hogy először is vontathatóvá kell tenni a mozdonyt. Lépésben lehet közlekedni. Hát most ellenfényes, de hát másképp nem tudom megmutatni, és mivel nem hoztam kamerát, mert ez egy hirtelen jött téma, így most telefonnal tudok csak videózni. Ez a vágányzár keretében egyik kicserélt váltón történt, illetve itt ezt a vágányt ugye szintén átépítették. Füstiből ki vagy bejárás közben történt. Hát egyenlőre ennyit. Ennyi látszik róla. Baleset elhárító, szerelvény már kint van. Lehet, hogy a betonaljakat is majd cserélni kell. Valószínűleg majd üzemszünetbe, valamikor késő este, amikor már lehet feszmentesíteni, akkor fogják vontathatóvá tenni, és valószínűleg reggelre ez a mozdony már nem lesz itt. És ráadásul tegnap is voltam itt forgatni Rákosrendezőn, de akkor arra a környékre mentem megnézni ott a területrendezést. Ott a hely nekem púpos is. A siklás után készült képeken még ott volt mögötte. De lehet, hogy ezt tolta ki anna azért Füstiből. Vagy nem tudom, hogy mit keresett ott, de minden esetre az majd a félreállt. És egyébként érdekes, az MKK-nak volt egy ilyen shitpostja erről, hogy éppen csak átadták az új kicserélt váltókat, és már is volt egy siklás. Meg hogy ha aláváltás volt, akkor is ugye a MÁV hibája, mert hogy miért nem cserélték ki a vízbelt, ahol ezt nem lehet megcsinálni, ugye a modernebb vízben. Ugye a Siemens Halszkénél ugye a tolatáskor a vágányutat nem figyeli, mert ez egy több mint 100 éves vízbel. És ugye általában egyet is szoktam érteni ugye az MKK-val, meg a közlekedő tömeggel is, de hát ez így most nagyon félrement, mert azért egy hónapos vágányzár alatt az nem várható el, hogy egy komplett vízbelt cseréljenek.
Pláne úgy, hogy igazából az átmenő vágány közül is csak az egyiket újították föl teljesen, a másik az csak ugye tűzoltás jelleggel ilyen átmeneti javításokat kapott, ilyen ajcserével, meg ágyazatátostálással. Hát ugye most erre futotta. Meg hát úgy, hogy lehet, hogy pár éven belül itt megváltozik a vágányhálózat, hogyha tényleg itt nekiestek rákos rendezőnek. És bármi is épül, akkor a vágányok egy részét fel kell szedni, és akkor megváltozna a vágányhálózat, tehát most bízbe cserélni, úgyhogy lehet, hogy egy év múlva már lehet is ugye kukázni, meg ismét átalakítani. Mert ilyen manasság már az, bekötni egy új vágányt, vagy akár kivenni egy-két vágányt egy már meglévő bizberbe, az is ilyen 10-20 milliós történet legalább, mert ugye külső cég csinálja, ő meg ennyit kér érte. Tehát a MÁV az ilyen szempontból lehetne önállóbb, hogy valami dominóhoz hasonló, persze modernebb elgondolásba kifejlesztene házon belül egy bizbert, ami kisebb állomásokra jó, és ott ugye magának tudná mókolni. És hát akkor bemutattam, amit akartam igazából. Eredetileg úgy gondoltam, hogy majd élőadást indítok, de valamiért nem engedte a YouTube. Még mindig kijött a hiba az élőadás létrehozásakor, úgyhogy ez most ilyen azonnal kimenős videó lesz. Így mindjárt akkor elköszönök, megállítom a videót, elindítom a feltöltést, és reményeim szerint fél óra múlva már kint van. Úgyhogy ez most csak egy ilyen gyors, rögtönzött videó telefonnal. Ha már történt egy ilyen esemény, akkor legyen róla nekem is néhány perc anyagom. És akkor majd találkozom a következő videóban, egyébként hazamegyek majd videót vágni, mert van most majd másfél órányi nyersanyagom csak tegnapról, amit ugye össze kéne vágni, és akkor lesz belőle mondjuk úgy 3 videó biztos. Az egyik az a Forma 1-es futamnál a Kerepesnél közlekedő volánbuszok, meg a betétjárat a Hévnél, ugye, ami Kerepesen mentek. 37-es, meg a 3-as villamos vágányzáról is van, meg rákos rendezőről. Na az lesz a hosszabb, és szerintem azzal fogom kezdeni, mert az most már duplán is aktuális. Úgyhogy akkor itt el is köszönök tőletek, támogatási lehetőségek mindig a leírásban vannak. Sziasztok!